Tehát a lényeg az, hogy kaptok egy cikket, vagy egy féloldal cikket, ez hogy a nemzetközi interkulturális marketing tantárgyon belül tárgyaltak alapján elemezze. Ennyi. De ez lesz a felszólító, nem az, hogy sorolja fel a nem tudom minek a négy akármiért, mert azt a definícióba fogom kérni, vagy definícióba fogok visszakérni ilyen tárgyi tudást. Itt inkább az van, hogy akkor na honnan fogod meg. Ezért nehéz egyébként most venni ezt a cikket, mert ugye nem mentünk végig a termékeken, ugye nem biztos, hogy mindent ismerni fogtok, vagy felismerni, hogy hova helyeznétek. Először is elolvasod a cikket, és akkor látod, hogy mit tudom én, bejön egy új termékkel, új szegmensbe egy vállalat. Akkor meg kell állapítani, hogy ez most etno, poli, milyen stratégiával, kinek, hogyan akart fellépni, mit tartott fontosnak, milyen termékkel, mennyiben kultúraorientált, tehát hogy étkezési vagy szokásba jött be. Tehát hogy ezeket mind-mind át kell gondolnod, és leírnod hozzá, hogy hol volt ehhez az elméleti anyag, és mire akart ugye a cikk írója, mit szeretett volna bemutatni. Így érthető? Tehát én azt szeretem látni, hogy ez mondjuk tényleg egy szintetikus tudást ad vissza. Ez nem az van, hogy akkor tényleg volt olyan, hogy tanárnő, akkor az alany, az ez. És nincsen állítmány a címben, mondom gyerekek, tehát ez nem, ezzel nem azt, én nem nyelvtan tanítok, azt gondoltam, hogy 7-ben már letudtuk, hanem egy ilyen szövegértelmezés, ami tényleg nehezebb, de ez viszont általános bűnökes anyag, ugye a szövegértelmezés. Rendben? Jó. Ehhez van még kérdés az EH-hoz. Az EH-ban egyébként ugye azt mondtam, hogy definíció lesz olyan, ahol száraz anyag lesz, mutassa be, sorolja fel, nem tudom, mondja vissza, definiálja, minden ilyen, amit szoktatok látni. Akkor lesz egy cikkelemzés, amit most veszünk, történet, és lesz olyan, hogy ön egy nemzetközi cégnek a menedzsere, bevezetünk egy új terméket, kivezetünk egy új terméket, egy harmadik országba akarunk lépni, nem tudom milyen szituációk, de rengeteg szituáció van, valami szituációt adok, hogyan fogod meg ezt a kérdést? Jó? Itt az lesz a nehézség egyébként, annak lesz nehézség, aki nem foglalkozik marketinggel soha. Mert akkor van marketingkutatás, lesz benne termékbemutatás, lesz benne új szegmens feltérképezés, ez mind ezek a tudások állnak, de ezek benne vannak ebben a könyvben. Szóval összefoglalva, vagy a Bauer Berácsot ajánlom még fellapozgatni, mert abban is van egy csomó olyan alapirodalom, amit később is tudtok használni, mert úgy vélem, hogy marketing soros olyan interdisziplináris dolog, hogy nem, hogy túlélni. Tehát a célcsoport mindig fontos az egy vállalatnak. Olyan nem lesz, hogy ez nem lesz fontos valakinek, vagy valamikor. Úgyhogy ezekkel tudni, vagy ezt a polcodon ott lenni, tehát hogy ilyen könyv ott legyen, azt szerintem fontos. Jó? Ez így rendben? Na, jól van.